3, 2, 1, start! Most. Beton. Láncfűrész nyögés. Ó, az ajtó. Semmi rossz nincs az ajtó mögött. Boldog szülinapod, Denji! Boldog szülinapod, Denji! Ott van. Ó, Ott ugye? van. De furcsa színesbe. Ja, igen. Szerintem egy idő után alatt olvastam ki az utolsó 3 kötetet. Ja, igen, azt nem válaszoltam, azt láttam, amit írtál. Szinte ledarálta, hogy a fasz. Mindenki meghal, jéééé! この間売った腎臓が120万、右目が30万、金玉片方売っていくらで売れたっけ？ Minden egyes képkocka, ahol csak a képernyő van pocsítva, így közönség örjünk. 3804万円。 Ó. Ugat. Jaj, tényleg kutya van. 落ちた。やっぱデビルハンターが一番儲かるな。 Yeah, a zene! Legbutább arcamosolyom van. A legbutább mosoly az arcomon. Yeah! A jövő! A jövő király! A jövő király! 借金を払うと不思議だな。 Jó. もうのÓ! Ó! Szemből. Igen, Denji szinkronnak ez az első rolja, mint szinkron. Ez most ez első szerepe. Igen. Kurvára illik eddig a szorító karakterhez. Jó. Azt hittem megöteti vele. Hogy senki soha nem kérdőjelezi meg azt, hogy Denji mert ott sétál, folyamatosan, csak egy láncfűrész ördög. Tényleg? Ez kicsit feltűnő lenne valóban. Egy ördögkutya követ téged. Jaj, azt úgy imádtam a képregényben Denjinek a karakterívét, hogy először azt akarja, hogy megölelje egy csaj. Vagy aztán azt, hogy az megcsókoljon egy csajt. De aztán megfogja egy csaj mellét, és a végén le akar feküdni egy csajjal. Végén a tévé kurva igen, sokat akarom dugni. Karakterív. Arra lesz kíváncsi, hogy majd amikor Pochita beszél hozzá az álmaiba, akkor milyen hangja lesz. Ez a fejemben mindig ilyen mély, öblös hangot adtam neki. Azt mondja, ilyen csibi szinkron hangot kapott, szóval nem. Denji! Látni akarom az álmaidat! Nice. A pite ördög. Lóg. Üdv Raston. Get blahat kidó. A kuka. Üdv. Minden jó történet eleje. Yeah. Morbálódik. Morbálódás.
Wow, megvan a szemem és a herém. A golyóim, ez az! Akciódus Drum Bass beindul, igen, megvan a golyó. És ez a jelent a South Parkból, ahogy milyen golyóikonok rá patognak. A golyó démon. Oh. Stálista. Bonk. Jó, igen, tagadtam tudom mappa. Csak dobálja őt. Gyerünk, Denji, vissza ebből. Szóval beszéljük ezt meg. Az volt, hogy az hogy mappával szerződtek le, a legjobb döntés volt. Fetreg a földön. És 3 is megcsinálták, úgyhogy ilyen az animációhoz. No, mint egy bizonyos berserk. Aj, arról. Láttam pár ilyen anime, ilyen kis játéket animékből, ahol tényleg jól megoldották, hogy a főszereplők, meg a karakterek 3D-sek legyenek. Aztán ott a berserk. Jaj, te kurva. Ja, most így jó, hogy tudod, mi lesz a vége. Akkor Yeah. tökéletesen megsatszoltam a fejem, hogy hol lesz vége az első résznek. Hát igen. És azt mondták, hogy mind a nem tudom, 12 részre külön-külön ending zenéket csináltak, szóval. De nem spórolták a pénzt. Ennél jobb idő nem lehet Chainsaw Man rajongónak lenni. Most jön az anime, a második rész is.